Kényelmes már, Csipi? Ne nézd magad. Mi van a földön? Hogy szaglázik? Fogat. De édes. Úri képet vág. Érdekes. Valami érdekes. Csipi. Pacsit. Pacsit. Csipú. Csipi. Pacsi. Emeld a mancsot. Emeld. Pacsi. Csipi. Pacsi. Pacsi. Jaj, a pacsi. Ne. Magától is tudja. Csipi, csak nincsen kaja azért. Pacsit. Saját magára morog. Pacsi. Nem. Hol a kaja? Hol a kaja? Majd megmondom. Ott hozod a kaját. Pacsi. Most fekszik. Kiköpöd. Fekszik. Azt várjál, azt úgy kell. Fekszik. Mond. Nem. Fekszik. Tessék. Lefeküdtem. Nem, hogy éhes? Nézd meg a gazdi kezéből. Benne van a kezem. Így rakom a mancsodra. Még kér. Még kér. Csipi, gyerünk fel. Csipi. Tartsad. Ő. Spaci. Paci. De még jó simít is. Innen szedted le a falmát. Csipi. Várja, azt nem veszem, nézd. Csipi, ugrj. Csipi. Alma. Csipi. Csipi. Nem. Ne. Csipi. Potyognak az a femek. Csipi. Vegetáriánus. Majd szeret magát. Mondom. Amit ő szed, az a legjobb. Ne tépd le! Megritkítod a fánkot. Mi vagy te? Csipi, itt is van egy dénz, itt is van egy. Csipi. Alma. Csipi. Nézd az almát. Az almát. Ugorj. Ugorj. Gyerünk. Persze, csak az kell, amit te rángatsz. Engedd el. Engedd el. Nézd meg.